kincset érő drága cicák. Élt valamikor régen Firenzében egy szegény kereskedő, aki egyszer hajóra szállt szerencsét próbálni. Hosszas hányattatás után, amikor éppen egy kikötőben sétált, egy furcsa öltözetű férfivel találkozott. Látja ám a mi kereskedőnk, hogy ez az ember kioldja egy zsák száját, és két pici cicát vesz ki belőle. Az ismeretlen már éppen be akarta dobni a két kis cicát a tengerbe, amikor a kereskedő elővette a pénzes zacskóját. Egyetlen aranydukát volt benne, de kivette és odaadta az idegen férfinak. Többet nem tudok adni értük, mondta sajnálkozva, de nagyon megsajnáltam a két szerencsétlen kis jószágot. Az idegen megköszönte a pénzt, és a két kis cicát zsákostól a kereskedőnek ajándékozta. Az meg még aznap felszállt egy vitorlásra, amely távoli idegen vidékekre hajózott. Néhány nap múlva egy csodás szigethez értek. A kereskedő három utitársával nekivágott az útnak. Alig fél óra múlva egy hatalmas bambuszépítményhez értek. Ez volt a szigetek királyának a palotája. Király éppen kint állott az ajtóba. Amikor meglátta az idegeneket, meghívta őket estebédre. Ezüsttányéron fácánokat hoztak be eléjük, halakat, banánt, kókuszdiót, narancsot, csak úgy roskadoztak az asztalok az incsiklandó ételektől. De amikor a kereskedő és utitársai neki akartak látni a falatozásnak, egerek százai futottak elő a palota különböző sarkaiból, és egymás után vágtattak fel az asztalokra. Bizony, sóhajtott a király, ilyen kellemetlen vendégeim is vannak. Fele királyságomat odaadnám annak, aki megszabadítana ezektől az átkozott egerektől. A kereskedő egyet térült, egyet fordult, s már is ott volt újra a palotában. Engedje meg, felség, hajolt meg, hogy ezt a két kis állatot átadjam hódolatom jeléül. Alig, hogy kivette a cicákat, az egerek cincokban riadtan szaladtak, ahányan voltak annyi felé. De a két kis cica sem volt ám rest. Nyakon csípték valamennyit, s attól a pillanattól kezdve mindenki nyugodtan ebédelt a király palotájába. A kereskedő hatalmas vagyonnal tért haza Firenzébe, mert a király megtartotta az ígéretét, és neki adta a fele királyságát.